Sziasztok mindenkinek, Rézen vagyok. Hát nagyon sajnálom, hogy az utóbbi időben így eltűntem, és nem volt semmi videó se semmi. Az igazság, hogy az utóbbi időben nagyon kevés az időm. Tanulok, mert dolgozom. Hát nem könnyű így. Nagyon kevés időm marad. De nem akarok mutatni titeket, hanem inkább el is kezdeném ezt az új videót. Először is azzal kezdeném, hogy ígértem volna egy külön kiadást, amiben összefoglaltam volna a videózásomat, de sajnos ez a videós anyag eltűnt. Hála, hogy a Windows meghalt. Úgyhogy sajnos minden elveszett, hát remélhetőleg, hogyha sikerülne újra megtalálni ezeket az anyagokat, lehet, hogy újra vissza tudnám állítani, és akkor mindenképpen megcsinálnám ezt a külön kiadást. A mai téma viszont a rossz PC játékok lenne. Mielőtt bárki elkezdene szidni, nem Freddy D, nem a rossz PC játékok sorozat, hanem egy srác, aki felrakta a videóját rossz PC játékok Forky Truck Simulator néven. És hát kérlek mindenkit, ez egy olyan videó, amiben szerintem minden részébe szinte bele lehetne kötni. Na, kezdjünk is hozzá. Start! Sziasztok, ez itt a számítógépen. Na most, Laszpi 87 szavai alapján én is azt mondom, szerintem ez egy stílszerű bemutatkozás lenne. Hát köszönjük, hát nem gondoltuk volna, hogy esetleg a szomszédba mentél volna ezt felvenni a kameráddal, ahogy levideózod a laptopot. És igen, fraps nincs, tehát kamerával lett minden felvéve. Na, haladjunk tovább. Most a világ legszarabb játékát fogom most bemutatni nektek, a Forky Truck Simulator 2009-et. Na most rá is kattintottam, nézzük. Hát is az a szar, hogy a játék az 2009-es, és az nem is olyan régi, is nagyon szar. 2009-es játék, úristen. Én magam játszottam ezzel a játékkal, és targonca a szimulátor. Hát most mit mondjak róla? Szerintem nem rossz, tehát tényleg leszimulálja, hogy milyen a targoncásoknak. Az összes pálya után kiborított, már téptem a hajam, hogy milyen szar, egyszerűen, na tessék, és itt van a menü, hát most nem értem, hogy mi a vagy forog az a szar dömper, vagy mi az Isten. Hát elég szar a beállítások, mert nem írja ki a billentyűzetnek a gombrait, és ezt úgy utálom a játékoknál, és itt van az első pálya, ami a legszarabb pálya, és most meg is mutatom. Írták neked kommentbe is, és én is azt mondom, hogy neked a kedvenc szavad a szar? Hát hányszor hallatszódik ebbe a videóba az? Valaki számolja már meg, aki leírja, annak nagyon köszönöm, hogy hányszor hallotta. És a másik dolog, hát legalább lerakhatnád a kamerát, kérlek szépen, mert ez egyszerűen horrorisztikus, ahogyan itt mozgatod. Oké, én is kézremegős vagyok, és ezért nagyon utálok kamerázni, de azért monitort vagy LCD TV-t, szerintem az HD-s LCD TV, szerintem legalábbis, azért annál lerakhatnád mondjuk valahova addig egy székre, vagy valahogy, hogy legyen már valami minősége a videónak, legalább annyi pozitívuma legyen. És kérlek szépen, az egy targonca. Mondom, targonca. Nem dömper. És szerintem semmi gond nincs a menüjével. A gombleírásokra én valami furcsa módon rá tudtam találni. Milyen érdekes. Úgyhogy eddig szerintem nem rossz a játék. Én legalábbis azt mondom. Nektek a pályát. Szóval hát... Úristen, milyen szar a kameraszög. És most nem csinálok semmit, is magától ment az előbb. Kameraszögöt váltott, úristen. És miért forogott a kormánynál az a szar?
Szerintem borzalmas. Hozzá sem érek is, nézzetek itt a kezem is, hozzá sem érek is, magától megy, egyszerűen borzalmas. És akkor most elmondom a játéknak a lényegét, ami az összes pályára kihat. Az, hogy ki van írva, hogy 30 percen van, hogy 8 doboz felszedjek és lerakjak az első pályán. Úristen! Látom, megvan a másik kedvenc szavad. Hát ezt nagyon szereted használni. Az az igazság, hogy úgy vettem észre, hogy ez a videóval semmi utómunka nem volt, semmi munka nem volt vele. Csak fel lett véve így a tévéképernyő, közben beszéltél valamit hozzá, és kész, az ebben is van fejezve, mehet YouTube-ra fel, upload, kész. Hát figyelj, az az igazság, hogy egy targoncánál valahogy amúgy így működne, az automata targoncáknál, ha jól tudom, így működik. Tehát ezen most nem kell meglepődni. 30 perc alatt 8 dobozt kell a helyére vinni, kiszállítani. Nos, és ebben mi a rossz? Hát tényleg ezt így kell csinálni, és a valódi életben is, tehát így megy a raktáros munka, tehát aki targoncázik, annak valóban így kell csinálnia. A kameraszögváltást azt mondjuk valahogy megértem, mert időnként tényleg elég furcsa. Azt az egyet megértem a videóba, azt egy kritikát, azt az egyet. Kész, de nézzük tovább, mert sajnos még mindig van egy-kettő rész, amin viszont nem tudok egyszerűen megérteni. És készüljetek fel, jönnek az úristenek. Csináltam ezt a pályát, minél több doboz kell leraknom más pályákon. És akkor ez elég hülyeség, szóval úristen, és megint milyen csodálatos kameraszög. Úristen. Na most próbálom felszedni a dobozt, de nem egyszerű, mert az a kék műtyűrű szar. Úristen. Na most nagy sikeresen. Hát nem sikerült, hát úristen. Nem semmi. Kevesebb, mint fél perc volt ez csak. És legalább 4-szer mondtad azt, hogy úristen. Úristen, inkább ez a videó. Hűha. Na, még nézzünk belőle egy-két pillanatot. Na, már ne sokat. Mert úristen, hogy lebírja ezt választani. A doboz, figyeljétek most. És ez is milyen nagyszerű kameraszög már megint, de miért váltogatja magától ezeket a kameraszögöket, egyszerűen borzalmas. És akkor most viszem magammal a doboz. Gyerünk, és leesett magától a doboz, fú, de szarság. Leesett a doboz. Úristen. Semmit nem csináltam, csak vittem és leesett. És akkor most megint próbáljuk meg felvenni. Ott mutatja a térképen, hogy felvettem-e vagy nem. Hát még nem vettem fel, és megint átváltódik a nagyszerű kamera nézet, ami elég szar. És most nem viszem, mert most tolom a doboz. És semmit nem csináltam, és összetört a doboz, és mission failed. De Istenem, miért mission failed, összetör egy dobozt? Azt miért találta ki, hogy akkor menj egy másikért? Komolyan, már kezdtem besokalni, ettől sok úristentől. És összetörik a doboz. Na hát kérlek szépen, ezekre a rakományokra nagyon kell figyelni, kérlek szépen. És hát azért buktad el, mert épp ez a lényeg. Tehát figyelni kell, és óvatosan kell kezelni ezeket a raklapokat. Érted? Remélem felbírod fogni. Úristen! Most már tudjátok mit? Már én is ezt fogom mondani neki. Begolyóztam tőle. Na, nézzük még, valami van-e itt a videó végén. És akkor most megint itt van a kezem, semmit nem csinálok, és magától megy az egész. Borzalmas. És akkor megnézzük a térképen, hogy merre kéne menni, hát itt mutatja, hogy ott van az a zöld pötty vagyunk mi, és a piros pötty akar lenni, ahova el kéne vinni a szállítmányt, és ott fent ott van ilyen kék pötty, és ott van a doboz, azt kéne felszedni. És hát ez a játék lényege, hogy ezt csináljuk. Na menjünk, és itt mutatja, hogy most még van 30 percem a pályának az elkészítéséhez. És még egy doboz se szedtem fel, hát nem is akarom, olyan szar, hogy nem lehet, mindig széttörik ez a szar!
egy doboz rendesen el nem lehet szállítani, mert mindig vagy széttörik, vagy felrobban valami. Ezt a szart. Na látjátok, most berakok egy kis zenét, hogy élvezetesebb legyen a játék, és megint széttört az AC/DC-t, ugye szeretetik, és akkor most sziasztok, most elköszönök, már elegem van ebből a játékból, itt van a végzene, megint felrobbantunk. És itt jól lemaradt a videónak a vége, az elköszönés szépen le lett vágva. Most beraktad az AC/DC zenét. Hát ettől nem lett élvezetesebb. Nem javított a videónak a minőségén. Hát ez a bemutató, ha lehetne annak mondani, mely erősen hajaz egy hasonló sorozatot futtatott nagyszerű játék bemutatósra. Hát ez nagyon borzalmas volt, tehát értékelhető dolgot alig lehet mondani róla, tehát tele van a videója úristen, meg szarral, mert hogy nem bírja egyszerűen kezelni, pedig tényleg a targoncázásnak ez a lényege, tehát hogy elvinni A pontból B pontba a dolgokat. Hát rettenetes. Na és még annyit akarok még így elmondani a végén, hogy mindenkinek volt egy úgynevezett minden bemutatós, meg elemzősnek volt egy úgynevezett negatív példája. Lamin 11-nek Nazenére mondta, hogy ő a legnagyobb kopizó. De a legnagyobb kopizónak az úgy van plancsiznak egy is lehet, zárójában mondom nem reaktor, hanem aki őt kopizta. Ez a gyerek, aki átírta úgy egy az egybe a nevét. Őt Medieval már letesztelte. De reaktor szerinti Ratyi Dániel volt a legnagyobb kopizó. Én meg azt mondom, hogy ez a gyerek. Szerintem ez a gyerek a bemutatóba körülbelül olyan élvezetes volt a bemutatója, mint mondjuk Fetti SM-nek. Elképesztően gyenge. Szerencsére a videó után annyi negatív kommentet kapott, hogy többet nem tett fel. Hála Istennek. Legalább még talán ennyit bírok értékelni, hogy nem gyilkolta tovább a népet, nem olyan, mint a trollok, hogy Medieval Shux meg a többi, aki egyébként írta nekem, hogy legyek ma olyan szívesen le a videót, és itt elmondom neki, hogy nem fogom, nem tervezem, sajnálom. Nem ilyen, tehát ez a gyerek legalább többet nem tett fel. Nincs legalábbis úgy tudom, hogy nem tett fel. És még a YouTube-ra se nagyon nézett fel. Az utolsó belépése, hát az nem most volt. Na hát nagyon köszönöm mindenkinek, aki megnézte ezt a videót is. Hát, ha tudok és lesz időm, akkor szerintem majd még folytatni fogom ezt a videózást. Sziasztok!